Sziasztok! Hoztam nektek egy újabb LEGO Star Wars készletet az augusztusi megjelenésekből, ugye augusztus 1-én jelent meg, 9 pluszos, 75435-ös a kódja, csata a Felucia bolygón, szeparatista MTT nevet kapta, 976 darabos készlet. Egyébként ennek is az ára 150 euró és 64 000 forint. Már egy kicsit elfogadhatóbb, ugye ebbe több a darabszám, és kapunk hozzá 12 darab figurát, amiből mondjuk 6-ot így ki is lehet nullázni, mert mondjuk nem érnek semmit, de ebbe kellett mondjuk azért a droid, nyilván hát ez egy droid csapatszállító. Szóval kapunk hozzá 12 darab figurát, ugye ebből szerintem 3 mondhatjuk, hogy teljesen új, hogyha a kommandó droidokat egybe vesszük, nyilván egynek számjuk, akkor ezek is teljesen újak, illetve kapunk a MTT mellé egy ilyen kis speedert. Egyébként nekem maga a doboz dizájn nagyon tetszik, ez végre tényleg a feluciai csatához köthető. Nyilván mondjuk a 66-os parancs idején ezt nem láthattuk abba a jelenetbe, de sokkal jobban köthető a 66-os parancshoz, mint mondjuk a Juggernaut volt. Szóval ennek jobban örülök. Tényleg ezt a készletet ezt nagyon vártam, tetszik is, ki fog térni minden dolgára, nyilván ennek is vannak negatívumai, viszont tényleg ez egy nagyon jó készlet, nekem ez nagyon tetszik. Kaptunk a készlethez egy vaskosabb füzetet, ez a füzet 206 oldalas, volt 8 darab számozó szacskó, és egy kis matricaív, és amit mondtam már a Turbotank esetén is, nekem nagyon tetszik, hogy a végén benne vannak a megjelent készletek, szerintem ez barom jó. Nyilván az elején semmi infót nem kapunk, nincs benne semmi különleges, viszont ez tényleg egy kicsit vaskosabb füzet, és egész jó is volt az építése egyébként. És tényleg, ha megnézitek a dobozt, dizájn nagyon jó, ugye ez is a klónokhoz tartozik, nyilván doboz tetején látható Bly parancsnok egy-egyes arányban, és itt van a hátulján láthatók játékfunkciói, amiből azért ebből van, illetve látható egy ilyen kis csatajelenet, ugye megadják magukat a droidok. Úgyhogy nekem a doboz tetszik, ugye ez is a újfajta doboz, fölülre nyithatós dobozka. Úgyhogy térjünk is át a készletre. Hát a készlet bemutatót kezdeném először is a droidokkal. Ugye kapunk 6 darab sima B1-es Battle droidot, ugye bennük semmi különleges nincsen, de nyilván mivel ez egy csapatszállító, így kellettek a droidok. Egyébként ez annyiból jó, hogy aki szeparatista sereget épít, annak nagyon jól fognak jönni. Nyilván én is most már fogok tudni végre csinálni egy szeparatista seregbemutatót. Tervben van ugye a klónsereg is, már nagyon régóta tervben van, tudom, mondom már nektek egy ideje, de most meg fogom csinálni a közeljövőben. Ugye kapunk 6 darab sima B1-es Battle droidot, kapunk egy darab pilóta B1-es Battle droidot, ugye ő se teljesen új, mert már tavaly évben kaptunk ajándékkészlethez, tehát ő sem új, de viszont hála az égnek, ha megnézitek, így sem sikerült túlzottan jól a printelés, nem tetszik annyira a printelés rajta. Ami már izgalmasabb, kaptunk 3 darab kommandó droidot, ők nagyon jól néznek ki, tényleg nagyon jól néznek ki, kaptak printelést ugye a mellkasukra, ugye a fejük ki van printelve, és egy ilyen dark bluish grey, pearl dark grey színben jelentek meg. Ami azért fura, mert ugye a régebbi kommandó droidok ilyen barnás színezetet kaptak, ugye nyilván a sorozatban is ilyen barnás színük van, úgyhogy ezt a színválasztást nem igazán értem a Legótól, de attól függetlenül örülök nekik, jól néznek ki, és teljesen új minifigurák, ha mondhatjuk ezt droidokra. Aztán itt van nekünk Aayla Secura, ő is teljesen új minifigura. Azt hiszem legutóbb 2017-ben kaptunk Aayla Secura minifigurát, nem akarok hülyeséget mondani, de ő, higgyétek el, ő is egy teljesen új minifigura, hasonlít egyébként a printelés a régiéhez, de teljesen új. Megnézitek, printelt a torzója, illetve a lába. Karjaira sajnos nem kaptunk printelést, annyi, hogy az egyik karja más színű, illetve hátán is van egy kis printelés. Egyébként látható, hogy kétfajta arckifejezése van, egy ilyen nagyon mérges, és egy ilyen nyugodtabb. A fejelem az egy ilyen öntött műanyag, nem olyan gumis, mint az Ahsoka minifigura esetében, tehát ez egy ilyen masszívabb öntött
elem. Egyébként ez is nagyon jól néz ki, nagyon szépen ki van printelve, jól megcsinálták ezt a minifigurát, nagyon örülök is neki, kaptunk belőle, úgyhogy ez egy abszolút király minifigura, aminek nagyon örülünk. Aztán a következő minifiguránk Commander Bly, vagyis Bly parancsnok. Ugye Bly parancsnok volt a 327-es légiónak ugye a parancsnoka, a Star Corpsnak, úgyhogy ő is egy nagyon különös minifigura, ő is teljesen új, teljesen egyedi ehhez a készlethez. Ugye megkaptuk a 327-es Battle Pack-et, nagyon jól megy hozzá ez a minifigura, ugye a légióhoz kapunk egy parancsnokot is, őt sem kaptuk még eddig meg minifigura formában, ugye nyilván ők láthatók voltak a sorozatban is, illetve a 66-os parancs idején a filmben is, ugye ők hajtották végre a 66-os parancsot Ayla Secura ellen, mert hát ők szolgáltak Ayla Secura alatt, tehát hogy ez a klónosztag volt, és hát klón légió volt Ayla Securaé. Ez a minifigura is nagyon király, nekem nagyon tetszik, ugye nyilván a torzója hasonlít a 327-es klónokéhoz, egy nagyon pici módosítás van rajta, ugye látható, hogy ott olyan sárga az öve, illetve a lábán, illetve a sisakja más színezést kapott, ilyen kicsit ilyen aranyabb színt kapott, ugye másfajta fejkiegészítőt, ugye egy ilyen mesterlövész puskája van neki, a vállára megkapta a válvédőt, hál' Istennek, viszont sajnos kamát ő se kapott, ugye ezt a szoknyaszerű valamit, kiegészítőt. Hátulról egyébként ő is ki van printelve, és ilyen sárga szép karjai vannak, a karjai neki sincsen printelés, úgyhogy ő is egy nagyon király minifigura, és mi meglepő módon neki is egy ilyen sima klónfeje van, egy darab arckifejezéssel. Úgyhogy ennek a minifigurának is nagyon örülök, főleg azért, mert teljesen új, nem kaptuk még meg Blyt, úgyhogy nagyon király minifigura. Folytassuk a bemutatót a készlethez kapott kis speederrel. Én most egy kommandó droidot tettem rá, egyébként a B1-es Battle droidot is rá lehet tenni. Ez is egy nagyon fasz kis építmény, ebből is kaptunk már, azt hiszem, tavalyi Battle Pack-be egy kicsit másfajtát, ugye nyilván egy picit ez módosítva van, de szerintem nagyon jó kis építmény, ez is jó lesz nyilván a sereghez. Én annak örülök, hogy ilyen kis apróságokkal feldobják a készletet. Egyébként ezt a speedet el lehet rejteni az MTT-be, amit mindjárt meg is fogok mutatni, hogy hogyan. Ugye, mint mondtam, a készlet 976 darabos, 15 cm magas, 29 cm széles, és hosszú, és 13 cm széles. Egyébként tényleg egy nagyon jó pofa, jó kis méretű kis építményről beszélünk. Mint látható, ide kerültek az oldalára a matricák. Egyébként kialakításban tökre hozza a sorozatban látottakat. Nyilván itt ezek az első ágyúk, ezeket talán egy picit, mintha rövidebbek lennének, engem annyira kifejezetten nem zavar. Itt maga ez az első ajtó, ez printeltelem, hál' Istennek nem matricázott, ide fölülre kaptunk még egy kis matricát, egyébként az hiszem az egyik ilyen droidos készlethez már adták ezt printelve, ezt az elemet, hogyha jól emlékszem. Ide fölülre kapott 2 darab stud shootert, így mondtam, itt vannak a kis ágyúi, amik mozgathatók minden irányban, viszont nagyon könnyen szétesnek, és ez az egész nagyon könnyen le tud esni. Maga egyébként a szerkezet egy technikvázra épült, és ha megnézitek, ilyen kis kerekekkel, hát ilyen nagyon érdekes kerekeken tud gurulni az egész, amit hogyha megmutatok nektek alulról is kapott kerekeket. Szóval így kívülről nekem tetszik egyébként, nagyon jól néz ki, ugye 2 oldala teljesen azonos, teljesen ugyanúgy néz ki mind a 2 oldalról, tehát láthatjátok, itt is itt van egy ilyen matricázott alkatrész, úgyhogy maga nekem kívülről tetszik a készlet, mint mondtam, itt talán mint egy kicsit rövidebbek lennének, de amúgy abszolút nem zavaró számomra. Hogyha kinyitjuk a felső, tehát levesszük ezt a felső elemet, akkor találjuk meg a pilótafülkét, ezt egyben ez az elem eltávolítható, és a 2 oldala lenyitható, és sajnos a droidunkat csak ilyen fekvő helyzetbe tudjuk ide beleültetni, ide be tudjuk tenni a fegyverét, be tudjuk ültetni a droidunkat, és itt láthatunk egy matricázott kezelőpanelt, amit sajnos megint matrica, és nem értem, miért kell egy ilyen áru készlethez matricákat alkalmazni, számomra rejtély.
Itt kapunk egy ilyen ajtót, ami nem tudunk sajnos kinyitni, de egyébként azt hiszem, hogy a sorozatban, tehát hogy az igazi ilyen MTT-n itt ki tudott menni belőle a droid. Nyilván ezt a felső részt megcsinálhatták volna magasabbra, de talán akkor kicsit elvizélték volna a formáját, elrontották volna, vagy nem lett volna méretarányos, vagy nem tudom. Így se rossz, lehetett volna jobb is. Nyilván az egész építményünknek a oldalait fel tudjuk nyitni, tehát minden oldalról fel lehet nyitni, így ezeket az oldalsó borításokat is be lehet nézni a belsejébe, a készletünknek. Egyébként ezt a hátsó részt így egy az egybe ki is lehet nyitni. És mivel ez egy csapatszállító, és mint mondtam, a speedert ide be lehet rejteni a készletbe. Ha megnézitek, akkor így ide be van fektetve ez a kis speeder. Ide be tudjuk állítani a droidjainkat, a maradék ilyen kommandó droidjainkat, illetve itt oldalról lehet berakni a fegyvereket, mert nyilván minden egyes droidnak jut egy fegyver. Sajnos is így belülről az egész így nagyon csupasz, ez se kapott túl sok kialakítás belülről, viszont ebben a készletben kárpótolnak a funkciók, amiket mindjárt meg fogok nektek mutatni, mert hát nyilván valahogy ki kell engedni a droidokat. Látjátok, oda már be vannak készítve, úgyhogy lecsukjuk az oldalait, és meg fogjuk nézni, hogy milyen funkciója van ennek a készletnek, ami szerintem baromi jó lett. És most jöhet a kedvencem az egész készletben, az, ahogy kipakoljuk a droidokat, mert ugyanis bizony ez egy csapatszállító, nyilván ki is lehet rakni a droidokat. Sajnos ebben csak 6 darab droidot tud így szállítani ezzel a tartójával, nyilván a régiben többet lehetett, de szerintem ezt nem tudták megoldani. Viszont nézzétek meg, egész nap el tudnék ezzel játszani, hogy kibe pakolgatom a droidokat. Amit még esetleg negatívunként fel tudnék hozni, az az, hogy a droidok nagyon könnyen leesnek valamiért a helyükről, tehát van így, hogy mozgás közben egy-egy leszokott esni, de nézzétek meg, tök jó ez a funkció, nekem nagyon tetszik, és ami még nagyon fontos az az, hogy semmit nem kell az ajtókhoz nyíljunk, ugyanis az alsó és a felső ajtó is magától nyílik, magától mozog az egész, amit nagyon jól megoldottak, nem kell nekem külön csukogatni, nyitogatni az ajtókat, úgyhogy szerintem ez egy nagyon remek játékfunkció ebben a készletben. Sokkal jobban is tetszik ez a készlet, mint mondtam, mint a Juggernaut, szóval tényleg ezzel nagyon sokat el tudnék játszani, nagyon jó megcsinálták ezt a játékfunkciót bele. Egyébként egy ilyen lánccal húzza vissza az ajtót a tekerentyűje a készletnek. És ha megnézitek, előről is tök jól néz ki a mi kis MTT szállítunk, úgyhogy tényleg srácok, ez egy tök jó funkció, ez a készlet nagyon jó. Nyilván a belsejét ennek se dolgozták ki annyira, viszont engem kárpótolt ezek a funkciók, meg a kinézete a készletnek, illetve az, hogy kaptunk végre egy új MTT-t. Ez már számomra egy nagyon várt dolog volt, mivel sajnos az előzőkből az egyik sincsen meg, úgyhogy számomra mindenképpen egy város készlet volt. Úgyhogy srácok, ha tetszett a videó, nyomjatok egy lájkot, iratkozzatok fel a csatornára, ha szeretnétek, csatlakozzatok a Discord szerveremhez, a link megtalálható leírásban, várlak titeket szeretettel, úgyhogy lájkot, feliratkozást, és további szép napot nektek, sziasztok!